Szervuszos kacok! Itt újra folytassuk a sorozatot még hozzá ott, ahol abba hagytuk. Hát sajnos tegnap már nem tudtam visszajönni még egy résszel, úgyhogy már egy másik nap vagyunk, és ugyancsak hajnalba, ahogy az előtti részben volt. Na most már egy kicsit később kezdtem, mint akkor amúgy. Na mindegy, még mindig hajnal van, úgyhogy ez egy nagyon friss streamnek ígérkezik. És ugye részen kívül azt mondtam, hogy végre kitakarítom az inventorit, meg ilyenek, hát nem nagyon sikerült teljesen, de azért már sokkal jobban néz ki, mindjárt mutatom is. Gyorsan megnézem, hogy van-e kép, meg ilyenek. Úgy tűnik, hogy van. Hogy nagyon jó. Na, tehát így néz ki az inventory, 87,7-re sikerült levinni a súlyt. Úgyhogy átadtam a potionok egy részét Shadowheartnak, meg Gale-nek, meg a scrollokból is adtam oda nekik. Gale-nek most rengeteg súlyt elfoglal ez a kőtáblák, amik ott voltak azon a titkos helyen a alsó járatokba. Ez valami rituálénak lehet a része, azért cipelem magammal. Tudom, azt is jó volna valahogy megcsinálni. Aztán hát így nézünk ki a piros szintű scrollokat, meg a kékeket, meg úgy látom, hogy néhány zöldet is. Hát azt küldjük át Shadowheartnak mondjuk. Na igen, azért pár zöldről elkerült a figyelmemet, meg pár zöld. Ez a Draw Poison, ez használatlan aktívabban, azért tartottam magamnál. Igazából ennyi, és egymás azért sokkal jobb mozgás terem van. Most többet elbírok, mint Gale, úgyhogy itt sikernek könyvelem el. Aztán még annyit csináltam, hogy itt visszaraktam ezt a kardot, mert ez valahogy jobban tetszett. Azért itt van nálunk továbbra is a Rident, hogyha sok vízre lenne szükség. És igen, nálam ennyi. Jaj, meg annyit csináltam, hogy Karlaktól kölcsönkértem ezt a Glows of Dexterity, ez volt rajta. És áttam Shadowheartra, mert ugye kiraktuk azt a perket, hogy ilyen Shieldmaster, és ennek ilyen Dexterity. De szerintem ilyen Dexterity-ről scale, legalábbis úgy írta a perk. Így hát, ha így hatékonyabb lesz, úgyhogy ez azt csinálta, hogy így felvitte neki 18-asra a Dexet. Hogy ha minden igaz, most már nagyot fog menni így. Eddig is nagyon jó volt, de így még jobb lesz. És igazából ennyit csináltam, úgy látom. Jaj, meg észrevettem valamit, miközben rendezgettem így az inventorit. Mégpedig az, hogy itt van az Experience 15.018. Kicsivel vannak alattam, vagy felettem, nem tudom. És nem kapunk szintet. Remaining experience needed to gain a level 0. Tehát ezek szerint, skacok, level 12-es a maximum szint a játékban, még kicsit furcsa, nem tudom. Tehát akkor ennyi, amit utoljára szintet léptünk, az volt az utolsó szintlépésünk, hát nem tudom, hogy akkor innentől hogyan tovább így. Mert igazából elég erősek vagyunk már. De akkor most, amiket kapunk XP-t, az semmi. Ez így furcsa. Vagy nem tudom, remélem nem valahol promótálni kellene magunkat, hogy tudjunk tovább lépni szintet, mert akkor a rossz baj rám fog jönni. Hát tegnap már akkor a vámpírért nem kaptunk semmit, pedig rengeteg XP-t dobott. Tehát kiírta, hogy kaptunk XP-t, de mégse kaptuk meg. Hogy... ez így egy kicsit fura. Hát igazából ennyi. Ja, és akkor a mai részre azt mondtam, hogy megnézzük Wyllnek a küldetését. Aztán, hogy így nézegettem a küldetéseket, lehet, hogy előbb... ha ezt néztük ki, ugye.
De lehet, hogy előbb... Hol van az, hogy beszéljünk Mistrával? Kérnek volt az a küldetésen, ne bassz fel, hogy az eltűnt. Remélem nem az volt, kizártam magam belőle, mert akkor tényleg rám jön a rossz baj. Az a baj, hogy itt néha a questlog olyan összezavaró. Ja, itt van. Itt van, csak ez fura, hogy itt van ez a complete. Hide complete. Így né. Akkor most, ha lenyitom, itt nincs semmi. Há? Ez egy érdekes. Na, de itt csak jobb lesz. De ugyanakkor legyen ott a complete, mert... nem tudom. Na jó van. És akkor arra gondoltam, hogy megbeszélhetnénk Mistrával ezt az ügyet először. És utána mennénk rá Willnek a questére. Ja, ezt terveztem. Ugye pihentünk az előző rész végén, az megvan. Rendezkedtünk is. Hogy minden király. Nagy mentést is csináltam a végén, ugye, de ha nem, akkor még egyet, mert miért is nem, már így is van 2000 majdnem. Hagy menjen. Így né. Na és akkor ugye beszélnünk kell. Ha minden igaz, beszélnünk kell Gyllel, ugye? Nála volt egy olyan opció, hogy menjünk akkor Mistrához. Menjünk Mistrához. Menjünk. Akkor most azonnal megyünk. Várjál, mi történik? Hát de most miért ment el a csapatból? Mi ez? Mi? Ezt nem így akartam. Nem azt akartam, hogy menjen oda egyedül, hanem együtt menjünk oda. Jó van. Bekezdtünk. Ma is, nem baj. Na újra. De volt nekünk egy marker a térképen. Menjünk már ide. Itt van előttünk egy kis bolt. De eladni való az nem nagyon van. Amúgy elolvastam a könyveket is részen kívül, és lepakoltam őket a ládába. Enterka. Jaj, aha. Hát azt most így egeljük azt a pálos helyet. Nehogy valamiből kizárjuk magunkat. De komolyan volt egy marker, hogy itt van, tessék, Jézusom. Meet with Mistra in the Tomshore Tabernacle. Akkor ide megyünk. Na várjál.
Barak. Ház mögött, ház mögött. Only way to raise awareness is that bloody Baldur's Mouth Gazette going. Editors there. He's right. It's too late to stop it now. Közben az emberek pánikolnak elég durván. Mistra's life. It's been some time since I stood before her in a place like this. Na. Vikár Hambletó, te ki vagy? Mit csinálsz? Statue of the Gods, ez. Jaj, nem már ez itt templom. Én azt hittem, hogy személyesen fogunk találkozni Mistrával. Most imádkozunk? Ó, azért elég szép szobra van. Okay, There she stands, just as Elminster promised. Mystra, goddess of the weave, mother of all magic. The old man wasn't lying. She's opened the summoning channel. Summoning channel? Can't you feel it? Hát, Gale's right. érzem. The air around the statue crackles with magic. It sets your teeth on edge. Ojoj. A stream of pure, undiluted weave. I only have to reach out, and it will carry me to Mystra, Ajaj. wherever she may be. An audience with your goddess can go wrong. I should van. know. But do whatever you feel is best, Gale. Time was I'd have given my right Nehogy arm egyedül for a menj chance már. to speak with Mystra again. The left one, too. Maybe a knee. Amúgy ez az. Erről ne feledkezzünk meg. Így van. Legyünk Not the kemények. message one hopes to receive from a past lover. But her first love was always the weave. At best, I was a close second. Hát, When I pictured this moment, I thought I'd feel more in control. Yet, here I am, with palms sweatier than a bugbear's armpit. I always wonder what being nervous would feel like. I hate it. mit fogsz neki mondani? Hát most mondta, hogy nem nagyon. During my time locked away in Waterdeep, I prepared a quite comprehensive speech for her on the subject of our former relationship and the manner in which it ended. Alas, recent events have rendered the majority of it moot, so I'm going to have to improvise. Unless you have any words of wisdom to impart before I go. Na. Nem megyek veled? Ó, tényleg, menjünk már. Jaj, keresd a bocsánatát, meg ilyen, hogy meggyógyítson az orból. Maker's Square. Ez is jó. The summoning channel Mystra has provided is one only I can enter. Ajaj, ez No nem matter how much I tetszik. prefer not to face her alone. Ez... Hűha, hát ennek elég nagy csapdaszaga van. Oké, ez... Ajaj. Seek her forgiveness, hát... Nem. Ez is túl durva. Inkább ez legyen. You'd make a fine three-dragon anti-player, you know? I think it's best I keep a cool head going into this. Így van. Approach it like a particularly high-risk round of three-dragon ante.
I'll let Mistress show her flight. De nem már, nem then I can fogunk see how találkozni strong a vele. chance we stand of winning the gambit. I'll only be gone for a matter of moments. Azért The mondom, outer planes remélem, hogy experience time quite differently to our own. Wait for me. várni fogunk. Please. Na, erre kíváncsi leszek. Hűha. De várj, már nem lehet átvenni vezetés géllel. Most gélként kell bemenni. Ja. Gale of Water. Ujjúj. You look well. As do you. But I assume we're not here solely to exchange compliments. So why am I here? Így van. You discovered what lies at the heart Hello. of the Absolute, the crown of Karsus. And you disobeyed my instruction. Egy kicsit emlékeztet a hangja, meg így a kinézett a Nocturnalra, amúgy. You cast me out. Remember? You were my lover, my chosen. Yet still you know so little of me. The past cannot be undone with self-pity, nor can a future be forged. Only with the truth will you see the way ahead. The fragment of magic you tried to return to me was not of my creation. It was the Karsite weave. It is a corrupted, half-born magic, wrought in the brief moment Karsus ascended to godhood. It hungers for power, just as he did, and it can never be sated. You unleashed something that would consume all magic in existence, and yet you thought only of preserving yourself. So that's what you're scared of. With the crown of Karsus reforged, I could take control of the Karsite weave. You can no more control the Karsite weave than a weather vane could control a storm. That it entered your body and consumed no more than your powers was a miracle. But we will not be granted another. The only reason the orb sleeps is because I have allowed it to feed on the true weave. Oh yeah. A temporary measure, but one that will not be enough to save us. With each day that passes, the Elder Brain threatens to become a new kind of god. Its worshippers, a scourge of soulless illithids. If you will not use the orb to end this abomination, then you must find a way to separate crown and host. When you've done this, you must surrender the crown of Karsus to me. Ha. Great ask indeed. You've given me much to think on, as you always did. So be it. Follow the needle of your own wisdom. We shall see how truly it leads you. Egyetlen egy nőcinek tűnik amúgy. A szobor az kedvesebbnek néz ki. Oké. Na mi a helyzet, Gél, hogy vagy? Back on mortal soil once more. I can't believe I saw it. After all this time. Relieved. Drained. Proud of myself for summoning the courage to go to her in the first place. And, if I'm being totally honest, a bit lightheaded. As if it wasn't enough to have seen her again. She didn't exactly summon me there for small talk. The Karsite weave. Within me this whole time. I knew the orb was no ordinary ball of magic before it to be Karsus's malignant creation. Gods! How did I not see that? Tehát akkor gyakorlatilag még mindig egy atombomba ketyeg.
élnek a testébe, csak rá van kötve egy ilyen végtelen energiaforrásra, azért nem kell már tetni vele a mágikus tárgyakat. De akkor még mindig veszélyben van az élete, tehát nem... Tehát most van egy időzítő, hogy bármikor felrobbanthatja magát, de... Nem lehet ezt folyamatosan, nem lehet így élni ezek szerint. True enough. There's a reason such unwitting heroes have been the backbone of lyric and legend for as long as both have existed. Even so, I was hardly some naive apprentice at the time. I considered myself an archmage, and yet was fool enough to be mistaken for a common conjurer. At least now I'm armed with the truth, and Mistra's expectations. It sounds like the door to redemption is open at last. All I have to do is walk through it, Aha. carrying the crown of Karsus. De... Tehát ennek a Mistrának mi a faszért kell a Crown of Karsus, amikor ő egy isten? Mert valószínűleg hamis isten. És ezzel a Crown-nal lehetne igazi? Vagy meg akarja semmisíteni, hogy ne használhatja egy mortál, mint mi. Hát... nem nagyon kéne neki odaadni. De azt nem mondta, hogy meggyógyítja. Ugye? Egy szóval sem mondta, hogy ha elviszik neki a koronát, akkor kiszedi belőle az orbot, meg ilyenek. Én... hát... ezt így megfontolnám. You could be a god, de igazából nem tudom, hogy megszerezzük a koronát valahogy. Nekem kéne inkább azt viselni, nem? Wow, what's a ginormous elder brain once you've grappled with your own crippling anxieties? It would be quite something. To wake up in the morning without regret. And live each day knowing another will follow. Like as not. Ró, senki se To él, rid of the szerintem. orb. Perhaps claim back what it took. To be me again. Meg fogunk gyógyítani, megígérem. Thank you. There aren't many I'd trust to stand beside me on such a journey. Fewer still who would do so because they believed I deserved such a chance. If I could promise you one thing in return for your faith in me, it's this. I will use everything in my power to ensure we defeat this evil. I will not let you down. Nem is kérek Now, többet. Ez I elég believe lesz. we've a date with an elder brain to get to. Hát várjunk még Shall we? azzal. Na. Hát akkor meghallgattuk, hogy mit akar Mistra. Ő is a koronát akarja, pont ahogy Rafael. Csak nem tudom, lehet, hogy ő ne akarja semmisíteni. Rafael meg irányítani. Tehát opciók végtelen mennyiségben vannak. Vagy benne se tudja, hogy mit fogunk csinálni, meg hogy. Szerintem ez akkor fog kiderülni, amikor ott leszünk. Vagy mi, hogy merre.
Na, akkor vissza a tervhez. Ugye mondtam, hogy... Először menjünk már el oda. Várjunk csak, hol volt? Vömbrock? Talán. Different region, ami nem tudom miért different region. Jaj. Hát közben egyébként a torkom az csodálatosan is. Na, továbbra is csodálatosan van, ugye azt gondolom lehet hallani. Tehát ez van. Jó, lehet, hogy nem ide akartam jönni. Itt a börtönből, ahol... Tudjunk a börtönből, ahol megszöktünk. Mindenki azt akarja beszéljek, hogy is hívják a Gortassal, ami lehet, hogy lesz. Lord Gortash. Mert mindig ott áll még, hogy is hívják? Misra, vagy Mintara, vagy ja fene. Mizora. Na, az egyik az embetűsek közül. Go on up. Pay Gortash a visit. Látogat meg A Gortasht. fate to remember, I guarantee. Na, valamire emlékezünk, és ő mondta azt akkor, hogy jobb lenne, ha magunkkal hoznánk Wyllt. Hozzuk magunkkal Wyllt? Most Jairának úgyis kész a küldetése. Mi lenne, ha visszamennénk a campbe? És most elővennénk Wyllt egy időre. Még ezt megcsináljuk. Ó, itt a camp. Nem tudom, mi alapján változtatgatok. Ó, meg itt van Minsk is amúgy. Őt is elvihetnénk, meg level up-olhatnánk, meg ilyenek. Az őrült Rashemár. Ő valami nagy berserker állat lehet, úgyhogy... Hát, ha neki is lenne valami menő questje. De mondjuk azt erően csehoztuk a saját questjéhez, úgyhogy simán megcsinálhatnánk Wyll nélkül. Várjál már! Ó, beszéljünk már, lehet a frontváznál kell valamit csinálni, tovább tudjunk szintezni. Nem. Nem. Csak change my class meg ilyenek. De hát akkor most ezt nem értem, várjunk már egy picit. Hol van? Felbook karakter sheet. Volt valami olyasmi, hogy valami maximális potenciált így hogy csak rogue vagyok, mert volt valami olyan, hogy lehetett volna egy keverni a kasztokat. És akkor aznak az lett volna az ára, hogy nem tudtam volna kipotenciázni a sima rogue-ot. Nem tudom. Ő... 75 kiló vagyok. Nem is. Menjünk itt is egy nagyot. Hát nem tudom, hogy van így tovább. Mert azt nagyon benézem, hogyha valamit csinálni kell, és nem tudom mit, hogy tovább léphessek szintet. Az valami szörnyű lesz. Na. Vigyük akkor Wyllt magunkkal? Jaira helyére berakjuk. Ja, rakjuk be és lépjünk vele egy szintet, meg minden. Neki is kell akkor ruha, meg ilyen. Hol van Wyll? Itt van.
This crown seems too Ajaj, powerful and na mondani dangerous an akarnak object valamit for mere erről mortals to mindenki, possess. akkor lehet, hogy Too meghallgatjuk őket. dangerous even for Mystra. Így van, veszélyes még Mistralnek But I is, would de nem sooner adjuk oda. trust it with a god than with Gale. Azt mondja, hogy jobban bízik egy Istenben, mint Gale-ben. Gyere velünk! I'm up for the challenge. You've just got to make a little space. Akkor Jahaira lepihen. Let's make this happen. Remélem nem haragszik érte, vagy ha igen? Az sem igazán érdekel minket, ugye? 10 HP. Na mehet az a kemény level up-olás, ugye? Oho. Neki karizma kell. Arról scale ezek szerint. Fel. Hát. Helisre buké. Hagy menjen. Micsoda Eldritch invokáció. Forbidden Knowledge. Ez jól hangzik. Ez nem. Hát állatokkal való beszélgetés. Ó, ez is jó. Once per long rest lehet ilyen bént kasztolni. Hát elég kevésnek tűnik. Menjen több damage az Eldritch Blast-ra. Meg aztán lökjünk is levele embereket. Aztán ennyi. Replay spell. Invisibility meg minden. Cloud of Daggers. Ez elég jól hangzik. Backbone. A lojál szervizedért kapsz egy ilyen pakt valamit. Ezt akkor Midora adja neki. Hát nagyon lojális volt. Wyll. Ó, meg lehet idézni valamit. Meg lehet idézni fegyvert. Ez a legjobb. Legyen minél több jószág, amit megidézünk. Impet vagy quasitot. Ja, ez mind a hármat meg tudom, egy kicska macskát, meg ilyen mindenféle impet lehet idézgetni. Hát akkor csak inkább a impeket fogjuk. Na most kapja meg a feat-et, meg cantrippet, meg mindent. Illúzió, True Strike. Hagy menjen, ez jól hangzik, ez az advantage. Spell. Ez csak level 2 spellek, úgyhogy ezeket amúgy is ki fogjuk cserélni szerintem. Menjen ez. Featnek meg tényleg fogalmam nincs, úgyhogy mehet az ability improvement, ez egy ilyen hülye biztos. Ráteszünk plusz 2-t a karizmára. Deepened Pact. Még mélyebbre mentek. Ó, a Pact Weapon-nel. Pact Weapon. Extrát lehet ütni.
Na, egyre fejlettebb spellek. Hunger of Hadar. Lehet a tűzgolyót. Ó, na ezek már jók. The Hunger of Hadar. Ez elég erősnek tűnik, meg nem ezt emelték ránk folyamatosan, amikor ott voltunk a Towerbe, és mondtam, hogy kurva idegesítő, hogy ezt kikörjük. Best of Curse. Lehet curse-ölni. Úgy meg ugyanazok ezek, már egyszer végignéztük. De akkor ezek az újak. Ill Oment fogunk pakolni az emberekre Wyll-lel. Ez így jó egynek. Hát lehetne, hogy mindig replace-elni a spelleket, de nem. És tudom, mit csinálok most amúgy. Csak így jólóba megy. Letélt egyes szerencséje. Spell. Hát a tűzgolyó akkor bevált. Élnek is. Többi az nem olyan. Remove curse. Ez mondjuk hasznos lehet. Ez hasznos lehet még. Na de menjen a tűzgolyó. Spellek, még több dimenziódor neki is lehetne. Blight. Mint a dimenziódor elég, hogyha van Shadow Art-nak meg élnek. De menjen ez a Wall of Fire. Még annyira nem használtam. Ad 3 spellet. Ó, ez nagyon jó hangzik, hát ez 3 spellet is ad. Silence. Ilyenünk még nincs is. Az az, amikor nem tudunk varázsolni egy fúrába. De nem, mi már kasztolta ránk jó párszor, de mi még senkire sem. Ez egy ilyen warlock fel lehet. Hát... Legyen a Fire Shield. Kap még egy feat-et, level 8-as. Na igen, most lesz itt a... Hát... Warlock Initiate, de ez olyan... Van már így is 20 spellje, úgyhogy ez nem... Armor ellen neki amúgy. Egy heavy armorunk van. Meg van light armorunk is igazából. Nem is tudom, ő milyen armort hord. Ó, ez jól hangzik ez a... Spell Sniper. Ja, hagyd menjen. Kap még egy ilyet is. Hát ezek közül a jó öreg Firebolt. Na, Flame Strike. Ezek már jobbak. Mert a Flame.
Conjure Elementál, az is jó. Hát nem kell ilyen halottakkal beszélni, inkább conjure-oljon. Legyünk minél többen. Egyre inkább nő a HP-je neki is, nagyon jó. Hehe, illúzió. Jönne van, még élnek és neki is sokat használjuk. Ez egy ilyen csalogatós cucc lehet. Próbáljuk ki. Mystic Arcanum. Select one of your level 6 spells. Uha. Ez jó. Mert az Undead. Ugye a koronám az ezt is erősíteni fogja, minden igaz. Hát 5-ös szintűek közül ez van. Még. De viszont lehet, hogy egy ilyen remove curse nem ártana valakinek, hogy legyen. És level 12-es az utolsó szint. Spell. Hát akkor lehet, hogy mehet ez is. Fagyasszunk. Fagyasszunk is. Life Drinker. Ó, ez jó neki. Hát ő ilyen rapierrel nyomul, ugye? Rapierrel nyomul, most már csak azon gondolkozok, hogy mi legyen itt a feed. Medium. Valami... Hű. Hát Light Armorból most van nálunk. Hogy akár hordhatja azt is. Szerintem azt hord alapból. Próbáljunk egy másik feat-et. Teszteljük egy Wyllen, amit még nem használtunk. Ez is jó. Ez is jó. Bár mondjuk ez ilyen ironikus lenne, hogy akinek fél szeme van, az veszi észre a csapdákat, meg annak a legjobb a perception-e. Tudod mit? Oké, rakjuk ki el. Így. Na, erre kíváncsi leszek. Már most szegény Wyllt ilyen kísérleti nyúlnak használjuk így. Nem baj. Most kap mindjárt olyan armort, hogy erülni fog neki. Nem tudom, már lehet azt is lepakoltam itt. Hát ezzel most egy kis idő el fog menni, mire felöltözhetjük. Várja, alapból mit használ ő? Light Armor. Ráadjuk, ami ezelőtt volt rajtam, azt a füveset. Lehetett így növeszteni a tudvát mindenfele.
Ez lehet, hogy... Hogy nálam van? What now? Is that blood? No, never mind. Ugye odaadtuk neki ezt, azt már átküldtem, ez jó lesz neki. Hát adunk neki egy ilyet, nyakláncnak. A maradékot rápakolom, az jó az neki most így hirtelen. De hol a fenébe tettem azt a ruhát? Valamiért itt van Shadow Artnál, erre gondoltam én. Így. Nagyon jó áll neki. Ez volt Shadow Arton, ez a telekinézis dolog. De ezt majd Karlaknak akarnám adni. Arkén szinergia mehet így a fejére. Cipő kellene, kesztyű. Ez jó rá vajon? Ó, jó, felvette. Ugye maradékot adom most szegény Willnek oda, de hát... Ez van, nem mindenki kaphatja az epic cuccokat, ugye? Cipő meg 2 gyűrűt nézzünk itt a leakciózott, leárazott termékek közül. Bárdik inspiráció. Na, kap egy ilyet, hogy legyen ellenállóbb a mérges cuccoknak. Mert ezt hogy kell kivenni? Kesztyű az van. A 2 gyűrűt nézünk. Próbálja ezt az önfelgyújtást. De nem én akarom felvenni, ne csináld már. Jézusom, most, hogyha levettem a... Miért ilyen hülye most? Akkor most hol a fenébe van, amit... Nézd meg, és rámadta. Még úgy észrevettem. Akkor még egy gyűrű kell, ugye? Hát kap egy ilyet. Jó, az neki hirtelen. Rengeteg effortot teszek most abba, hogy felöltöztessük Willt jól, de nem baj. Fogja meg a saját cipőjét is. Oké. Így, ó, nagyszerű, nagyszerű. Jó lesz ő így. Még egy köppeny kellene neki. Köppeny. Volt valami itt, valami köppeny. Ó, több is van. Nem is rossz. Most adtunk neki olyan poison gyűrűt, ezzel szinergiába is lesz. Ó, hát még olyan cuccot adunk neki, hogy még magam is megrillem. Tessék. Még illik is a ruhához. Hát nagyon jó, nagyon jó. Nagyon durván felöltöztettük Willt. Így kellett csinálni.
Más meg csak úgy simán hagyja, hogy menjen pucéron. Vagy még rosszabb, hagyják, hogy porrá égjen, meg ilyenek. Ennyi. Csinálunk itt egy mentés, aztán mehetünk is. Mert már megint lassan elmegy egy óra részbe, és alig történt valami. Várjunk, még azért beszéljünk már itt, mert volt mondani valójuk így az egész üggyel kapcsolatban. So, Gale's hedging his bets with Mystra? I can't say I blame him. Who'd want to hold a power like the crown of Carsus in their hands just to hand it to someone else? I know what my decision would be, but we're all different, of course. Én is tudom, hogy én hogy döntenék. Hoppá. They were alive. Aha, elengedtük őket. All this time, they were just hidden under the palace. Hells. After 2 centuries, Cazador still had De new horrors szerencsére to reveal. megöltük őt. What did you do with the poor wretches? Elengedtem őket. Várjál már. De... Ez mi? Ez nem történt meg, de nem elengedtük őket. Tehát megöltem ott az átváltozott embereket, de elengedtünk párat. That was a kindness. I think. It's hard to know, really. I suppose they're at peace. De elengedtünk párat, ugye? If nothing else. Or whatever passes for Azt én peace nem these tudom. days. Still, this will take some getting used to. Cazador being gone. És jó párat megsemmisítettünk a bottal, de aztán volt ott néhány, akit elengedtünk. To figure out what it means now that he's gone. Thank you. And thank you for what you did. I thought Cazador's story would end with more of a Kíváncsi lettem volna, mi lett volna, ha than a visszük whimper, magunkkal. but Mindegy, majd Well- legközelebb. you did end it. I'm grateful. Nagyon jó, tudunk még beszélni? Well, hello. What can I do for you? Nem. Hogy azok nem spavnok voltak? Vagy spavnok voltak azok is. Miért van elővéve a fegyverem amúgy? Wow. So that was Mystra. Pretty spectacular stuff. But I think Gale was right not to agree to do her bidding, no questions asked. I respect the gods, but they don't always understand what they're asking of us. Maybe immortality makes it hard to know what it's like to be one of az us istenek. piggies. Proud of Gale, though. It takes some man to hold his own in front of the divine. Far from me to judge Gale for playing coy with Mystra. But I will not be cleaning up whatever mess she makes of him for it. Oké. Látom, mindenkinek van valami véleménye erről a helyzetről. És ez jó. Mystra has forsaken Gale entirely. A crushing blow. But he is strong enough to persevere, I think. Na és Gale maga. How can I help? Hát őt túltette magát az egészen, és szerintem mehetünk is visszafele. Igen, itt vagyunk, hehe. Ja. Már egy fél pillanat viszont.
Na, itt is vagyok, azok visszatértem. Mehetünk is szépen tovább. Így, ne? Ja. Akkor. Resume. Miért van elővéve a fegyverem folyamatosan? Hogy kell eltenni? Tényleg alkimiázni már nagyon régen. Nem baj, előveszett fegyverrel megyünk akkor. Go on up. Pay Gortash a visit. Látogass meg A Gortasht. fate to remember. I guarantee. Menjünk, látogassuk meg Gortasht. Akkor menjünk. Ezek szerint ott kell elkezdenünk. De várjál, mert mi a fene történik? Miért állok meg mindig? Hogy a fenébe? Itt? Meaning that in the games, as in our minds, may well impel our bodies. Hova? Várjál, itt kell konfrontálód. Jaj, de ez Ó, bakker. Lehet nem által magunkkal hozni. Hallakot. Azért végig csak Gortash a régi főnöke volt. Menjünk már vissza, hozzuk Kallakot is. Kallakot meg, hát Gél akkor pihen egy kicsit. Shadowheartot semmiképpen nem merem itt hagyni. Hey, soldier. Jaj, de meg vagyok fázva. Looks like your troops all trooped up. You'll need to send someone packing if you want me to join. Hát Gél egy kicsit lepihen, átgondolja az életét, most egy istennel beszélt, úgyis ki kell pihenni az ilyesmit, hogy Let's hop. reméljük, hogy... De ilyenkor miért volt ez a pénz? Hoppá, level up Kallaknak is. Hát akkor level up-oljunk egyet vele is. Level 12. Neki is kinéztem már egyet korábban, hogy mélyeket kéne kikérni. És arra jutottam, hogy mi lenne, hogyha kiraknánk ezt, hogy a hitpointot így megnövelnénk neki. Igen, kíváncsi vagyok, hogy ez mennyivel boostolja meg. 137. Mennyi volt? 104. Nem rossz. Ilyen egy kicsit tankosabb. Továbbá ugye elvettem tőle a kesztyűjét, de van nálunk szerintem. Odaadjuk, ami volt Shadowhearton. Ez volt az. Így né. Még jól is áll neki, és tudtál a kinézést nyomni. Nagyon jó. És igazából úgy jó, hogy van, mert ugye őt végig boostoltuk. Meg kipróbálta az új sisakját, hogyha minden jól megy, ugye? Na jól van, készen állunk, mehetünk. Have you wondered what people will say, Wyll, when they find out the monster hunter is becoming a monster? Most beszélgetnek itt. I've always had a soft spot for the confident ones. Na. They always disappoint there. Milyen durván beszél most Shadowheart.
Na igen, ezért is jó volna hozni a többieket is, meg mindenkit. Legalább egy-két körre, hogy így egymással beszélsenek. Erre kell mennünk, konfrontálódjunk Lord Kicskágy erekkel. Lord Gortash vár rám. Audience Chamber, erre van? Erre mutat a Kallaknak a... ezek szerint nem. Hűha. Én jó összetévesztettem. Hát akkor menjünk audienciára. De én szerintem itt elszabadul a pokol. Szó szerint. I saw you training those children. You were so gentle. That's not how I was taught. I wouldn't quite say that. I learned a lesson after all. Nem tudom, hogy kell elrakni a fegyveremet. Nem is baj. Na. Hát egy nagy mentés, egy utolsó. Aztán... hadd szóljon. Hello! Jöttünk már, egy ideje várnak, ugye? Még mindig expectelnek minket, nem baj, hogyha körülnézünk, mielőtt bemennénk. Bodyguard. Mindenféle bodyguardok vannak erre, meg konyhás nénik. Konyhás néni. Hányszor mondod még el, te hülye robot? Lady Durinbold attendánsa. Bodyguardja. Valami komoly tudsz készül. Hát, akármi készül, igazából szerintem még így is erősek vagyunk. Igaz, hogy Wyll ismeretlen erőkkel bír. Hoppá, 65 XP, kemény 65 XP-t kaptunk, hogy beléptünk ide. Elővett fegyverrel jöttem itt meghallgatásra. A főgonosz zene az már szól. Úristen. Jaj, ott van apád, ne csak Wyll. Ajaj, kacok. Az a baj, hogy taknyolnom kell gyorsan. Látom, Kallak, látom. Itt az idő. I can practically taste his blood from here. Megöljük most, azt mondod. My father's here, Karlak. Így van. Cool your fires. He must not come to harm. Így van. Várjál, csak gyorsan kifolyom az orromat. Pillanat. Na, jó lesz, oké, meg vagyok. Persuálhatunk, careful Kallak. Jöhet a Gortash now, you do it nem. Oké, azért meg kell győznünk Kallakot, úgy néz ki, hogy a mentés. Szervusz Darkmoon, jó reggelt neked is, ez újság. Éppen megyünk egy ilyen meghallgatásra a főfaszhoz. Aztán most le kell egy kicsit nyugtatni Kallakot, mert ugye neki ő volt főnöke. Na ez az. Kritikál. Utces. Hát én egy csepet meg vagyok fázva. Továbbra is, ugye? So we bide our time. But make no mistake, that monkey is mine. Oké, jól van, jól van. Majd hagyjuk, hogy letépd a fejét, nyugodj meg. De ütni való feje van amúgy. My respect?
I've agreed not to shove my boot up your... My favorite assassin. I'm so glad you've returned to my side. Hang on, what? You know each other? We have important matters to address. My reunion with Karlach can wait. Ismer minket? Hát lehet az előző életünkből ismer minket. Mondhatnánk, hogy elég a beszédből, itt az ideje, hogy fizess, és azonnal neki is mehetnénk, lehet, nem? Honnan ismert minket? Oh, I'd forgotten. Your memories are quite lost, aren't they? Orin told me she'd made a fool of you. Várj, honnan ismerős ennek a hangja amúgy? Traveled together all this time and she hadn't the faintest you were one of my nearest and dearest. Olyan ismerős a hangja. It's about time. Vasasnak. Na, mi történik? You and I initiated this plot. We discussed in depth the failures of our predecessors and how to avoid them. We understood that if we were to unite, no one could stand in the way of the Dead Three. So, unite we did. First, we obtained the crown. Then we enslaved the brain. From there, it was but a small step to the most successful religious hoax ever perpetrated. Megkérdezhetjük az Emperort, hogy igazat mond? Na. It seems so. In Baal's name, you set your bloody daggers to cause panic in the streets, killing in the Absolute's name. Baal nevében én öldököltem mindenfélét. Had Orin not ruined your hard work. De Orin beleszart a levesembe. The threat of the Absolute's monstrous armies formed by Merkel's general, Ketheric Thorm. In such circumstances, people crave strong leaders. Leaders that bring law, order, and protection. Leaders like me, Bane's unyielding hand, author of justice. You are soon to witness the people of Baldur's Gate granting me complete power over them, all out of fear of the Absolute. The faithful will do anything in the name of their god. It was all going so well, until you vanished. Eltűntem. Informed us that henceforth she would speak for the Temple of Baal. Aha. And act on their behalf. But she made a mess of things. Unlike you, Orin nem tud, she cannot control nem bír magával. Hang on. What the fuck is going on here? Na igen, egyébként mi megtudtuk, hogy mi Bálnak a lányai vagyunk. Tehát akkor én, és az vagyok, meg Orin is. Orin meg becsicskított minket, ezek szerint, előző életünkbe, hogy átvegye az irányítást. De az a múlt. Azért jöttem, hogy véget vessek ennek a gonosz tervnek. Indeed you are. Look at you. Cold-blooded as ever. Hidegvérű vagyok, nagyon. When Ketheric fell, I feared the worst. That our plans would fail like so many before because of discord among ourselves. Discord volt köztünk. Na igen. We can achieve all of our dreams still. You brought Thorm's Netherstone. You know, it takes all three to control the brain. Without Thorm's, it's become vexingly willful. The quakes are a clear warning. If nobody steps in soon, it'll free itself from the authority of the crown. I expect it'll start with turning the Sword Coasts infected. Már most megkezdte, amúgy találkoztunk ilyen súlykolt emberekkel. Next, the grand design. The Mind Flayer Empire reborn. If we're lucky, we'll become slaves. If we're unlucky, well,
a bleak prospect. But it's a fate that can be avoided if you and I renew our old partnership. Together, we can still restore authority over the brain. Le akarom bosszulni magamat, le akarok csapni Orinra. Megváltoztam, nem állok melléd. Igen, a Crown az kezdi elveszíteni az irányítást. Na várjál most akkor... Ó... Tudnánk ezzel a fasszal szövetkezni, de én nem akarok. Kizár dolog, hogy én ezzel az emberrel szövetségre lépjek. Hamarabb szövetkeznék Orinnal, mint vele. Nem tudom, de valahogy. It's not, but it will not follow new orders unless the Netherstones are united to give the command. When it finishes executing its current orders, it will be free to do as it wishes. That will be bad for everyone. The Crown's magic turned the brain into something the world has never seen. A nether brain. Its power is immense. Once it is freed from its shackles, I doubt we'll ever be able to bring it under control again. Baal isn't done with you, you must know that. You have effortless talents. Killing instinctually, like you breathe blood. Stand with Baal, or it will spell your doom. But I can offer some aid for the storm you're about to weather. You should hear him out. Hallgassuk meg, azt mondta az With Emperor. Ketherick gone, Orin proves treacherous. She wants Meghallgassuk. the Netherstones for herself. She only cares for blood. And your blood and mine are of particular interest Igen, to meg her. elrabolt a halszint is amúgy. Nem félek tőle, ez is igaz. Hogy szövetkezhetnénk vele? Ó, baszki. Jézusom, itt most nagyon sok opció van. Igen, tehát Orin azt mondta, hogy meg kell ölnünk ezt a Gortasht mindenképpen. Vagy megöli halszint, hogyha meglát minket azelőtt, hogy ezt megöljük. De én nem akarnék egyikükkel se szövetkezni, mind a kettőt meg akarom ölni. Azt akarom, hogy enyém legyen mind a 3 Netherstone. És én irányítsam a rént. Orin changes shape faster than you and I change clothes. Ja, az feltűnt. She's tricked you before. She's targeted me as well. Lehet, hogy I'm ő well is Orin, ki protected, tudja. but she's extremely good at what she does. If Orin obtains all 3 Netherstones, she'll plunge the coast into chaos and paint the city in blood. I can't let that happen. I want to lead this city to glory, not scorch its earth. Hallod, ez Scarlett, te bízol benne, a volt mesteredbe? Kiladott téged? Mit ajánlasz, kérdezhetnénk? Sokkal többe fog kerülni, hogy bízzak benned, ez is igaz. Hát, ja. Let's make our pact anew. A divine oath, sworn upon spirit and flesh. I do no harm to you, nor you to me. Furthermore, you'll have nothing to fear from my steel watch while our pact stands. Meg ugye ő irányítja a robotokat az utcán. Is yours to keep. When you slay Orin and take her stone, you bring it here. So the 3 are united once again. Together we rule Faerun as kings. No, more than kings. Gods. We rule as the absolute. And my father? The urge, the deplorably brutal Aye, urge aye. sickens within Aye, aye, you. aye.
When you level the world over, that dead world must be yours alone. But first you will rule. Then you will ruin. Bakker, kezd elmenni az eszem amúgy. Shall we be allies? Várjál. I can detect no deceit. This alliance could serve us Jól well. szolgálhatna minket ez a szövetség, azt mondja az Emperor. Hogyha mégsem, akkor meg nem tartjuk be. Így van. Let's be allies, said the viper to the frog. Oké, Kallak ebben tuti nem lenne benne. Orin elárult minket. És nem csinálta semmit, hogy segíts rajtam. Mi változott? Ez is igaz. Bíztam benne egyszer, és az tönkretett. Nem akarom megismételni ezt a hibát. Le fogom győzni Orint. És szövetségesek leszünk. Megesküszöm, nem. Gondolkozok rajta, nem ígérek semmit. Fenébe az egésszel. Insight-olhatnánk, hogy... insight, meg gondolatolvasás, meg minden. Várja, mentés. Kiolvassuk a gondolatát. Mindenkinek szarva van? Nem, Darkmoon. Csak Kallaknak, ugye. Meg Willnek is, mert ő meg lett így átkozva. Na. Adlán. Orin is unreliable. Orinban nem lehet bízni. This one shows promise. Viszont én ígéretes vagyok. I keep mine. We will Na, rule as one. őszinte. Csak hát az a baj, hogy ez a pasas eladta Kallakot a pokolba. Kallak pedig a barátunk. Vele szövetkeznénk, kizárt dolog. Viszont ahogy az Emperor mondta, most hazudhatjuk azt neki, hogy szövetkezünk vele. Aztán jól átbasszuk a búráját. Kinyírjuk, aztán Orint is kinyírjuk. We would not meddle in each other's affairs. This was our agreement. She came to us as Baal's chosen. We are but servants to our lords. Your presence here means your lord sees a purpose for you yet. De én a lordomat is leszarom. Orin, but I liked you. Minket jobban bírt a pasas, azt mondja, hát most próbál itt nekünk benyalni. Viszont Orinnál van Halszin, őt hogy a fenébe fogjuk kiszabadítani? Azt mondta, hogy ha nem ölöm meg ezt a csávot, akkor Halszinnak vége. Jézusom. Gondolkodok rajta. Bakker, mi van akkor, ha azt mondom, hogy gondolkodok rajta? Perhaps a demonstration of why you need my help will motivate you to make the right decision. Your camp is compromised. Na. One among you is an imposter. Na. Faceless. Valaki van a campbe. Who, I can't say. I'd suggest a thorough investigation. You'll find I speak the truth. Van valaki beszivárgott a An campbe. imposter? But who in the hell's... The faceless in your camp is like a knife at your throat. Remove it quickly. Or any alliance between us would be exceeding. Az igen. Na ez... Jó. De várjál. Orin volt maga, elvitt valakit, igen. Even horror has a home. Find her nest. Hát már megtaláltuk, és nem mentünk be tegnap. The Baal Temple, your old haunt, now reeks of her ichors. Do you even remember how to find it? Megtaláltuk amúgy. De mondjuk azt, hogy nem. A shame. It's a secret even to me. You're resourceful. I trust you'll sniff it out. If the trail goes cold, follow the bodies. Megtaláltuk amúgy. Orin is elusive. Hát nem bír Orinnal egyedül. The grip of the steel watch may be tight, but
sand still slips through its fingers. Some conflicts are best resolved quietly. The people are cattle, obedient until panicked. You carry the stone plucked from Merkel's chosen. Besides, why call you enemy when I could repair an old friendship? Before you do, come and witness, as I make history as the first Archduke of Baldur's Gate. Most így. Mondhatnánk, hogy most azonnal, itt azonnal megöljük a picsába. You will follow me, and you will show due respect. Okay. Distinguished dukes, patriarchs, dearest Ravengard, I will heed your call. A new chapter begins. Enver Gortash, swearest thou by Balduran's blade to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without? I swear. Swearest thou true faith and fealty to the same, by word, deed, and decree, so that none may suffer? I swear. Gathered guests, grant ye consent? Készüljük, ellenkezhetnék, vagy bólinthatnék, vagy nem mondhatnék semmit. Enver Gortash, the council appoints you Archduke of Baldur's Gate. Okay. My friends, the steel watch stands ready. Let its blade fall on any who would diminish our city. And you, honored guest, will find me in my office above when you return. Do not come empty-handed. Oké. Na hát, akármi van, most beszélünk-e Carlakkal, úgy tűnik. Hogy ő mit szól ez az egészhez. So there you have it. Lord Enver Gortash in all his glory. What did you make of him? Hát... Igazából... Ez is igaz. De nice a coach, de tényleg azt meg kéne szerezni. Yeah. Fucker always had expensive taste. I don't Na, know how anyone in this hogyha hall a could coachot fall le for lehet this róla charade. lootolni, Isn't akkor... it obvious what a chancer he is? And they expect these big metal monsters to tuck them in at night while the Absolute knocks on the gates. If only they knew the truth. The Dead Three orchestrated all of this. And it's working. I wish this city, the people running it, were smarter than me. Gortash isn't their salvation. He's the monster at the gate. Oké, tehát Gortash akar velünk szövetkezni. Azt mondta, hogy öljük meg Orint, vagy baj lesz. De... Itt van Wyllnek az apja, őt meg kéne szabadítani. Ja, azért jöttünk mi, meg azért hoztuk magunkkal Wyllt. Ez a terv, hogy kiszabadítsuk innen, tudunk olyan vele beszélni? Ezzel a nénivel itt. Ravengard has not once failed this city. If he trusts Gortash, Aha. then so do I. Hát Ravengarddal az a baj, hogy egy cseppet kontrollálva van az agya. Truest of souls, bathed in her light. There is a fleeting connection. Your parasite communes with his.
then falls quiet. Father, my dearest boy, the hells have touched you, but you've come to me just as Gortash said you would. A true soul, azaz. Father and son, unstoppable generals. You and your allies will usher in a new dawn. Attól félek én is. Florik küldött, mondhatnánk. What is a hero, if not an actor for the greater good? Faerun suffers in darkness. Tyr has abandoned us. Helm's Eye has strayed. But Baldur's Gate will soon burn bright, a beacon to light the heavens. Gortash and I will ignite the final spark, and that, true soul, is the greatest of goods. No, this isn't him. This is the tadpole talking. For a brief moment, uncertainty clouds his mind, then dissipates. The astral prism vibrates in concord. What nonsense is this? The prism quivers once more. Ravengard falters. Na? As I said, Baldur's Gate will ascend. Lehet, hogy a prizma mindjárt kiózanítja. Only grand city. Várjál, mentés. Használjuk az Illithid Wisdomot. Megpróbáljuk kizökkenteni. Ó, kettes kell dobni. Nézd meg is, egyes dobok, baszki. Hallod? Hallod? First comes a vision of terror. The city of Baldur's Gate taken by Lithids. But beyond the terror, there is hope. You see a beaming Ravengard presiding over the sunlit city, applauded by the people. A people at peace. Ravengard, the real Ravengard, is in there somewhere. Így van. Hát valahogy meg kell szabadítanunk. Finished then. Help me. Ah, the Black Widow caught you in her web. Florik chose shadow over light. Her betrayal burned deeper than the fires of Avernus. No. She's been punished for her lies. Don't let her get to you. The Duke wants to keep Florik's location a secret. Little does he know that you've already found and freed her. Haha. Oké. Tehát nem nagyon lehet kiózni az öreget. Valamit csinálni kéne vele. Oké. Tehát most... Incinerációs kaniszter. El lehetne égetni a picsába azt az embert. Nekem kell a ruhája. Beszéljünk Wyll-lel. Incredible. To hear my father's voice speak those words. Like a stranger wrapped in his flesh. But there's still a glimmer of him in there, calling for release. I feel it. I know it. I won't let the Absolute keep him. This is my pledge. Lehet, hogy meg kell halnia. Mondjuk el, hogy én vagyok a Lord of Murder. Vagy valami hasonló. Explains so much. Listen to me. I knew another like you. Gorion's ward. One of Baldur's Gate's great heroes. Baal's blood ran through their veins too. They burned away their own darkness with their own inner light. They chose courage. They chose honor. And so can you. Én is ezt akarom. Hát akkor úgy tűnik, hogy itt ez egy bonyolultabb dolog, mint vártuk. Itt mindenki csúlykolt.
Nem jó ötlet lett volna itt megtámadni Gortasht, akármi, hogy rengeteg ártatlan ember van, meg egy csomó robot. 206 HP-vel. Menjünk innen. Menjünk innen ki. Kernel update-ek. Rengeteg frissülés. Tehát uralhatnánk a várost az oldalán. Ez az, ami aggaszt itt, hogy mentsük meg Halszint. A ceremóniának vége, vissza kell térnünk Mizorához, na tegyük azt. Kíváncsi vagyok, hogy mit mond erre. Itt van még mindig, ugye? Nem. Vagy de? Ott van, csak nem látszik. Valahogy el kell tennem a fegyveremet. Egy fél pillanat.
Na, itt is vagyok, azok visszatértem. Mehetünk is szépen tovább. Ja, és akkor beszéljünk ezzel a nőcivel, mit akar vajon most? Már itt vár mióta ránk amúgy. És hogy a fenébe kell eltenni a fegyvert? Jaj, nem akarok targetelni. Na, valamiért előveszem mindig. Megvan. U betű. Akkor nyomtam én U betűt. Servus, Mizora. What did I tell you? A momentous occasion. I'm sure you agree. I've had enough, Mizora. What do you want? Your attention, little pup. Nothing more. And you'll be glad to give it. You see, Gortash has had your father relocated. Hova vitték? Biztos tudja, hol vitték, és Gélnek, Wyllnek valamit csinálni kell majd ezért, hogy elmondja, ugye? I'm just an impartial observer. This is Gortash's game. A murderous one, the way I hear it. Shit. Your dad's Hoppa, good 3 new is dead, update. pup. And to think, there's no way to save him. Or is there? You know something. I know enough. I'll be in your camp if you want to work something out. Ajaj. Jön a kempünkbe megint. Három new update. Mi a fene történt? Találkozunk a campbe. Igen. Találkozni kell a campbe mindenképpen, ezek szerint. Oké, tehát Mistra azt akarja, hogy vigyük el neki a koronát. Ennyit tudtunk meg. Lovaggá ütötte magát ez a Gortash. Wyllnek az apját továbbra se tudtuk megszerezni. Mizora majd nekünk most mond valamit, úgyhogy menjünk és beszéljünk vele, én azt mondom. Hát igaz, hogy eddig lófasz nem történt. Így már mint így csata, meg harcügyileg, úgyhogy nem nagyon tudtuk kipróbálni Wyllt, hogy mire képes. Konfrontálódhatnánk Lord Gortash-sal. De nem. Még várunk. Of course she'd stick her infernal nose where it doesn't belong. Of course she's dreamt up some risible scheme. By all the hounds of the hells, what is she planning? Az apáddal van kapcsolatban, úgyhogy megéri meghallgatni. Mizora's always worth hearing out. That's what makes her so dangerous. We'll have answers soon enough. Mizora's gone to camp. We should speak with her. Until then, may my father keep safe. Whatever coop he's been flown Megpróbálják to. megmenteni az apádat, Wyll, ne félj. De az első a város lesz, hogyha választhatok az apja meg a város között. Hogy melyiket mentsük meg, ugye? Lehet, hogy itt is mentünk egy nagyot, mert... I brought my own paring knife. Now I just Úgy need látszik, ez nem tud újat mondani. I'm gonna make something really good, I promise. Ingredient kell neki, de honnan a fenéből szerezzek én azt?
Hol van Mizora? Can't get there. Hol van Mizora? Csirkék ködötlen. Lehet, hogy Wyll-lel kell beszélni. Várjál, már lehet, hogy tudunk beszélni a többiekkel most, hogy megvolt ez a koronázás, vagy miért. Wyll ought to know what happened with Mizora. Whatever she has in store for him can't be good. Na, mindenkinek van mondani valója, úgy tűnik. Whatever business Wyll has with Mizora, it will cost him dearly. Az biztos. Or worse still, it will cost us. I hope we can afford it. Kik? Tudtak valamit mondani? Ally mine. We are reunited once more. Na. I was just regaling sweet Isabel with tales of our prowess. Very impressive. Thank you for helping Aelin. That wizard sounded absolutely dastardly. Ja, kinyitfantottuk még ezt most mond... Oké. He had it coming, de amúgy tényleg. He did, and it came. Now, my friend, bask in your victory. I will do the same. Ja, még most tudták My meg, darling, hogy we must inform our friend of our news. milyen hírekről, ajaj. I've scouted a Selûnite enclave outside the city. They faced the Absolute's armies and come out battered and bruised. Aelin and I will go to them, provide what help we can. But fear not. When the time comes for you to face the foe of foes, Isabel and I will stand by your side. Oké, de most akkor elhagyják a kempet? Jajjaj, ez nem túl jó. Mondjuk eddig sem voltunk túl biztonságban, így simán elrabolták Halszint meg ilyenek. Jól van, tehát lelépnek innen, a fenébe már. Jól van. Beszéljünk Wyll-lel, hát ha... Well met. Hol van Mizora? Tudja, hogy valahol itt van, csak vaksi vagyok, ugye? Badger. Mizora. I'd take anything she says with a grain of salt. But with her claws as deep in our business as they are, I guess we can't ignore her completely. I had no wish to lose Wyll, but my, it would have been nice to flush her into the colony's flesh pit. Ismerek valakit, aki megcsinálta Jaira. Néha itt szokott lenni a chaten is. Minsk. This Mizora is quite pleased with herself, for one who stinks of the hells. Evil and rotten eggs. Evil. Both putrid beneath their pretty shells, and both offend Bull's innards. Na de hol a fenébe lehet? Azt mondta, itt vár ránk a kembe. Vagy lehet aludni kell, csak este jön elő? Mit van, vámpír? Hello. Ja, meg átöltettem magunkat, azt nem is mondtam, tényleg.
így random öltözékeket adtam mindenkire. Rám is, és hát elég furán néz ki, és úristen, mi történik, mi dara? Na, mi történik? Hello! Come, sisters, be my testament. Notum sit in Beator. Magyarul, ha lehet. Vagy legalább angolul. Sit in Beator. Holy hells. Baj van. Ajaj, Arcana failed. Marha jó. Mi folyik itt, gyöngyösen kérdezhetnénk? Mutasd be minket a barátaidnak. Fina, Cirrus. Fina egy Cirrus. Arbiters for the hells. Exemplars of justice. Ajaj, lehet, hogy... Enough, Mizora. Where is my father? How do I save him? How else? We bargain. Ajaj. Sisters. Infernos contractos te vocamus. Infernos contractos te vocamus. Infernos contractos te vocamus. Hoppá! A szerződés előáll. Your contract, Wyll. Signed in blood, forged in fire, bound in bone, but not unbreakable. Erre most egyébként a tenis jutott eszembe. Amikor az ördög elővette a szerződést. Jaj. Jól van. Tegyük össze magunkat. Ja igen, 6 hónapot kell várnia. Hogy elengedje Mizora Wyllt. De mi az ajánlat? A life for a life. Ajaj. Az nem jó. No contract is ended without sacrifice. The cost must be paid. Wyll Ravengard, a choice is before you. Option 1. I show you the way to your father. I guarantee him no harm except that from you and your allies. And you pledge your soul to me and the archdevil Zariel in a pact eternal. Option 2. I break your pact and you are freed from your duty. Your father dies by his enemy's hand, and Baldur's Gate loses its greatest champion. Name your sacrifice. Bloody Zariel! I won't let her take Wyll. Silence, Karlach. Mizora, you asshole! Choose. Mi történik Wyllnak az erejével, hogyha megtöri a szerződést? Menj meg apádat, Wyll. Városnak szüksége van rá. Give your soul. Hogy menj meg apádat. Break the pact, Wyll. Megérdemled a szabadságot. Let your father die. Amúgy... Csak azt nem értem, hogy... Miért olyan rossz Mizorának a szolgálatában állni amúgy? Nem tűnik túlságosan gonosznak. Mi történik? Kérdezzük meg. Addendum F. The Absolute must be avenged for the Soulbinder's detention at moonrise. The Soulbearer retains his gifts until such time as the Absolute is slain. Tehát ameddig az Absolutot legyőzzük, megkap. Tehát az ereje az használható lesz. Még akkor is, hogyha megtörjük a paktet.
Hű, hát ez nagyon durva cucc, én erre nem készültem fel lelkileg, és már elértük a 2 órát is, úgyhogy én... Ajj... Nekem van egy olyan érzésem, hogy meg tudjuk mi találni magunktól is lapját. Ugye? Ez a könnyebbik út, hogy megtaláljuk. Úgyis át fogunk fésülni mindent. Hát mentettünk nagyokat előtte, meg minden, de... Hagyd, hogy apád meghalljon. Mi a fene? Igazából ez az kén, de... Aj, az apja meg nem akarná ezt, hogy meghalljon érte a fia, nem? De ez egy ilyen eternal szerződés, tehát ezt még csak meg se lehet törni majd, ugye? Dehogy se. Jó, hát én aláírnám, ha én lennék Wyll helyébe. Nem hiszem, hogy olyan rossz lehet szolgálni ezt a nőcit. De Wyll meg nagyon nem bírja. Ha Wyllnek kell dönteni, akkor... Csak az olyan durván hangzik, hogy hagyd meghalni apádat. Hát... Ha én lennék Wyll, akkor ezt választanám. Vagy nem, ezt inkább. De ha Wyllnek... Tehát, hogyha a karakterünknek kell dönteni Wyll helyett, akkor én felszabadítanám szerencsétlen. You damned wretch! Father. Do it. Break the pact. Fiat ita. Fiat ita. Anima ad beator. Didn't think you had it in you. Seems my boy's all grown up. And don't go fussing about your father. You made your choice. You knew the terms. You know what? I think I'll stick around. Not for the greater good, you understand. Just for the entertainment. Ha, és achievementet is kaptam érte. Hát ez... Gortashnak a titkos command centerében. De szerintem van esélyünk megtalálni. Duke Ravengard már nem a mi bajunk, hát jól van. Hallod. Mentünk itt is egy nagyot, de igazából én hiszek abba, hogy meg tudjuk találni azt mi. Csak el kell kezdeni átfésülni az egész várost. Na, tudtok ezt szólni bármit? To lose someone you love. Hát még nem halt meg, Minsk ugye? and Boo know this feeling well. Minsk does not have the words. But Boo has warmth. If Wyll will let him share it a while. Igen, hogy oda bújjon. Hát nem tudom, ez a ruha rajtunk elég random.
Biztos van valami menőbb cucc is. Majd keresek. Nem akarom azzal húzni az időt. I did not know Duke Ravengard that well. Nem, de úgy beszélnek róla, mintha meghalt his volna. son to become slave to Zariel for his sake. I am sure Wyll knows that. But we would do well to remind him when his days grow dark. De most úgy beszél mindenki, hogy ha meghalt volna már. Ez az, ez. Nem. No one truly understands the weight of loss until they've worn it a while. There is no shame in sharing the load when you need to. Most akkor garantáltan meghalt vajon? I can't believe Will's given up his soul to Zariel. For a father he fell out with ages ago. There's such a thing as being Várjál, too most miről good. beszélsz Karlnak? Someone ought to tell Wyll Ravengard. Miről beszélsz Karlnak? Hát nem adta fel a lelkét, megtöltük a pekket. Így sem Karlnak egy cseppet. Will gave up his father to have freedom. Jó benézte. An understandable decision. Sacrifices must be made after all. Especially if the old Duke's fall means his rise. De mindenki úgy beszél, hogy garantáltan meghalt a vénember. Ott van Mizora Wyll mellett. Várjál, mindjárt beszélünk vele. Ó, és Shadowheartra meg ráadtam ezt a ruhát. Wyll sacrificed his own father. I hope freedom from the pact is worth it to him. De... most akkor meghalt az öreg. Hát akkor alá kellett volna írni a szerződést, és csicskulni plight egyet. reinforces my decision not to pursue the path of a warlock. It's one thing to make such a sacrifice in the pursuit of such a pact, but to do so in order to escape one. Truly, it leaves you with nothing. Hát akkor ez így... Jaj, de várjál, most így elmentek innen, az angyalnőci elment, és most kaptunk egy ördögnőcit helyette. Akkor lehet azért léptek le, hogy ne legyen egy angyal, meg egy ördög egy helyen. Gods, I spent 7 years choked by Mazura's leash. And I spent 7 years hoping to break free. I never knew freedom could taste so bittersweet. Mondhatnánk, ez nagyon durva lenne. I have to believe that. I'm not the Hell's puppet in life, nor its warrior in death. The blade will be guiding his own hand. But freedom will be paid in my father's blood. Tomorrow, I celebrate my gain. Most akkor meghalt, vége? Today, I mourn my loss. A moment passes. In the stillness, you find a mote of tranquility. The Ravengard name now lives solely with me. I will make it count for something. Na, itt van, tessék. Erre gondoltam most. I signed his life away before the Hell's witnesses. It would be easier to drink the Styx down to the last drop than to alter his fate. I'd be a fool to wish otherwise. Megisszuk, mindent megiszunk. Mi lesz a következő lépés the akkor? final 2 nether stones and take back our minds. And the city from the brain. Na, ez egy nagyon jó terv. Híha. Na, de hát akkor szabad lett Wyll. Little Will's all grown up. I can't wait to see what trouble he gets into.
mondhatnánk ezt. Well, not Na, exactly. ezt akarom But it's only a hallani. matter of time. Oké. Don't be too hard on Wyll. I'm sure he Tehát még carefully nem weighed halt the meg a pros öreg. and cons. Pro, freedom. No more pact, no more hellbound soul. Con, killing off his own father, Baldur's Gate's most beloved duke, and forever altering the city's future. I would have done the same thing in his shoes. But what do I know about heroes? Na. Ez mind jó kérdés. Ez mind jó kérdés. De kérdezzük meg ezt. Correct. I didn't. If you must know, I was scouting the cultists on behalf of Zariel. But those cursed shadows were thick enough to fell even a half-fiend. I woke in that damned pod. It kept my body sealed and my most powerful magic silenced. But a brave, kind, benevolent soul set me free. Gallantry isn't dead after all. Azt akarom, hogy eltűnj innen most, mondhatnánk. Mit tudsz elmondani a pokolról? The 9 hells of Beator. Each its own domain, each with its own archdevil to rule it. I call the first hell my home, Avernus. My mistress Zariel's realm, a torrid battleground split by the bloody waters of the Styx. Jól hangzik. How I adore it. The delicious agony of it all. The other 8, well, they are pleasures unto themselves. Perhaps I'll show you myself, if I deem you worthy. Óvatosan. Talán megmutatja nekünk, milyen a pokol. You are an inquisitive one. I'd have thought you'd figured by now. Zariel found new use for an old battle axe. The dead 3 in that bulging brain of theirs are a threat to more than this trifling city, you know. Savor her company. Who's to say when Zariel might change her mind? My mistress can be so capricious. The Absolutists worked a number on me at Moonrise. And you're the best hope I've got at payback. No one crosses the Hell's children without getting scorched. Aha, tehát bosszúból marad itt, vagy... Szükségem valami másra is, hogy ha itt akarsz maradni, ideje fizetni. Why? I'm supplying Wyll with every Igen, de hát scrap Wyll of his supplyolod infernal engem, power. mivel fogsz ellátni? I've paid my dues many times over. I tell you what. Nem egy cég vagyunk. When the time comes to squish that big baddie of a brain, Na, I'll lend you a ezt hand. akartam hallani. Tessék, meg is van. Oké. Beállt ő is a seregbe ezzel hivatalosan is. Jól van akkor, hát... Megszabadítottuk Wyllt a szerződéstől, viszont az apjának nem tudjuk a helyét. Ugye őt meg kéne találnunk, hogy lehet, hogy ezzel fogjuk majd folytatni a következő részben. Megpróbáljuk megkeresni az apját Wyllnek. Akkor lehet, hogy a következő rész arról fog szólni, hogy átfésüljük az egész várost, bemegyünk mindenhova, megkezdjük kitakarítani ezt a Fog of War-t. Mert igazából itt Galenek ez le van zárva, tehát majd döntést kell hozni, hogy átadja a koronát, vagy sem, hogyha nálunk lesz. Kálaknak ugye ki kellene nyiffantani Gortasht, még Shadowheartnak kellene a szüleit megtalálni, ez lenne fontos. Lehet ez a 2 lesz, ilyen szülőket fogunk keresgetni a következő részben, legalábbis ez a terv. Aztán majd meglátjuk, hogy ez hogy fog összejönni. De valószínűleg visszük most Wyllt magunkkal egy ideig, meg mondjuk Kálakot. Most hagyj pihenjen egy kicsit Gale is.
Ja, ez lesz a terv. Úgyhogy én itt csinálok egy nagy mentést, és innen fogjuk folytatni a következő résszel, ami remélhetőleg még ma lesz. Remélem. Na. Hát én nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki esetleg erre tévedett és benézett, vagy valaha majd megnézi ezt a részt. Találkozunk legközelebb, remélhetőleg még ma. Úgyhogy addig is sziasztok!